Nem is volt olyan hosszú az a szünet, ugye? Sok szeretettel köszöntünk mindenkit, visszatértünk a második órában, és természetesen a szépségakciót folytatjuk további kiváló ékszerekkel, és egy kis plusz extrával. Mert ahogy az előző rész végén már elárultuk, lesz egy különleges ajánlatunk, tessék szépen kicsit közelebbről megnézni a mi kis idézőjelben kedvenc, hát nem háziállatainkat. Lényegében egy olyan problémáról beszélünk, ami mindenkit érint, mindenkit halálra idegesít. Nem szeretjük sem a legyeket, sem a szúnyogokat. Elrontják a bulit, elrontják az összejöveteleket, az éjszakánkba belerongyolnak, szóval minden, ami csak az idegesítő kategória. Hát természetesen nem szeretnénk magunkat befújni sem, nem szeretnénk sem befújva, sem beöltözve, nem ez a megoldás, hanem az ott kérem szépen egy forradalmian új technológia, mégpedig egy izzó, amelyben ott van a rovarölő plusz történet is, ami hát nyilván az elektromosságot hívja segítségül. Ennek a részleteiről fogunk beszélni, egy technikai vívmányról, amely mindenki életét megkönnyíti majd, és ígérem, hogy nem fogunk róla zümmögni egy picit sem, hanem egy nagyon jó kis megoldást fogunk felkínálni. Szóval legyek és szúnyogok, reszkessetek, mert jön a megoldás ebben az órában. De addig is, kedves hölgyeim és kedves uraim, tessék megtekinteni ezt a gyönyörű kollekciót Zafirból. Gyönyörű szép kék zafír látható a képernyőn, gyönyörű szép fülbevaló, illetve gyűrű párosítás. És természetesen, hát beszéljünk egy picit a fülbevalóról, és a karkötőt is majd láthatjuk nem sokára, mert van egy plusz karkötőnk is. Tehát, mondom sorrendben, először is a gyűrű, aminek az árát láthatjuk majd, 3 karátos kék zafírral, fehér topázzal, nagyon könnyű, nagyon szép kialakításban, 2,3 g és 32.855 forintos áron csak most a Szépségakció műsorában elérhető. Egy gyönyörű szép kék zafír, amit mondtam, hogy nagyon ritkán, nagyon sokan, nagyon rengetegszer kérdezik, hogy mikor lesz nálunk. Most van! Tessék kihasználni kérem szépen ezt az alkalmat. A zafír ebben az esetben egy nagyon szép, nagyon gyönyörű gyűrű formájában 32.855 ezerért, és most már láthatjuk a karkötőt is, kérem szépen. Egy gyönyörű, nagyon jó kialakítású, szintén kék zafír ebben az esetben is. Egyébként az ékszerek minden esetben ezüstöt is tartalmaznak, tehát ezüstre vannak felfűzve, úgyhogy megfigyelhető mindegyik ékszernél, a fülbevalónál, a gyűrűnél, illetve a karkötőnél is. Egy gyönyörű kollekció zafírból, amelynek a csiszolása során egyébként rendkívül figyelnek arra, hogy a kő egyáltalán ne veszítsen a súlyából, vagy hogyha veszít is nyilván, de hogy ne sokat. Ne az legyen, hogy fú, hát akkor a felét lecsiszoltuk, és akkor ott marad por formájában. Nem. Kérem szépen látszik, hogy törekednek arra, hogy minél több, minél nagyobb maradjon a kövekből. És akkor beszéljünk egy picit az árakról is, amelyeket önök is olvashatnak a képernyőn. A karkötő 38.100, a fülbevaló 36.683, és a gyűrű 32.855-ért elérhető. A karkötő esetében közel 4 karátos a zafír, a fülbevaló esetében picit több mint 3 karát, és a gyűrű esetében is picit több mint 3 karátnyi zafírt találhatnak benne az ékszerekben. Mindegyik ezüstből készült még mellette, tehát nagyon szép és gyönyörű kollekció. Az egyik legelőkelőbb kollekció, azt kell mondjam. És tessék nézni a fülbevalótól kezdve, induljunk el mondjuk onnan, nézzük azt a formát, nézzük meg, hogy milyen szép levelek vannak, milyen szép formája van. És, ha jól látom, akkor bizony a gyűrű esetében is látszik, hogy mennyire törekedtek a csiszolásra. Hogy az tökéletes legyen, hogy milyen szép formája legyen. Legtöbbször egyébként a ceyloni csiszolási formát szokták használni a zafír esetében. Nagyon sok esetben. Itt a karkötőnél is láthatjuk, hogy mennyire ügyeltek arra, hogy egységes és gyönyörű kialakítása legyen. Egy igazán elegáns, egy igazán szép, előkelő kollekció. A zafír nagy kedvence volt sokaknak, szintén egy olyan ékszerről, egy olyan kőről beszélünk, amit azt gondolom, hogy
nagyon nagy népszerűsége okán hát sokan kerestek. És nálunk itt, a Szépség Akció műsorában most nem kell sokáig keresni. Sőt, nézd, hogy sokáig egyáltalán nem kell keresnie. Csak egy telefonhívás, hogy az ön otthonába kényelmesen, kanapéból, fotelből, bárhonnan nagyon könnyen hozzájusson egy ilyen akár kollekcióhoz, akár csak egy-egy darabhoz. A választást önre bízzuk, de természetesen nem véletlenül mutatjuk szépen egymás mellett kollekció formájában, hiszen ez így egy igazán gyönyörű darab, egy gyönyörű összeállítás. Kérem szépen, drága hölgyeim és uraim, folytatjuk. Az ékszerek persze elérhetőek, de addig is tessék szépen felkészülni arra, hogy az óra ajánlata keretén belül foglalkozunk majd egy picit a kellemetlen rovarokkal, az életünk megkeserítőivel, mert természetesen egy gyönyörű, miről is beszélek, egy gyönyörű napot el is nagyon ronthatnak a szúnyogok, a legyek, és a technikai innováció, amit majd itt bemutatunk önöknek, az lesz az egyik legszuperebb megoldás, hogy mondjuk ne befújkálni kelljen magunkat ezeken a napokon. Beszélünk egy picit részletesebben az óra ezen ajánlatáról. Arról viszont most, amiről szeretnék beszélni, azt gondolom, hogy nagyon sokan fognak ragyogó szemekkel nézni, hiszen egy gyönyörű ékszer, egy gyönyörű kollekció természetesen ismét, jelen pillanatban is gyönyörű, gyűrű és fülbevaló párosítást láthatnak, kérem szépen, és az egyik legszebb párosítás, amit itt láthattunk, és láthatunk a Szépség Akció műsorában. Tessék megnézni azokat az igazán szép, nagy köveket. Természetesen ebben az esetben is törekedtünk arra, hogy kényelmes kialakítása legyen. És természetesen az opál egy visszatérő elem a mai műsorban, hiszen az óra végén, az előző óra végén már foglalkoztunk egy szobor formájában az opállal, most viszont akár, ha mondjuk abból a szoborból már sikeresen rendelt, akkor egy gyönyörű opál ékszert akár a gyűjtemény mellé beszerezhet, gyönyörű szép opál köveket láthatunk benne. Nézzük, hogy mi ez az ár. 50.942, kérem szépen, ezért a gyönyörű fülbevalóért. Gyönyörű, nagyon szép, és tényleg tessék megnézni, hogy milyen nagyon jó darab ez. 59.066 forintért a gyűrűt is elviheti. Tessék szépen kicsit belegondolni abba, hogy mondjuk megyünk egy színházi előadásra. Tessék megnézni, hogy milyen szép, gyönyörű kialakítású opál található. És egy ilyenben mondjuk elmegy egy rendezvényre, egy színházra. Hát mindenki a csodálatát fogja, mindenkinek a csodálatát ki fogja vívni, ebben biztos vagyok. Az opál az egyik nagyon sok pozitív érzelmet bevonzó kőként van számot tartva az emberiség történelem könyveiben. És hát azt gondolom, hogy nem véletlenül, tessék csak megnézni ezeket a köveket itt a fülbevalónál is, nem csak szépek, nem csak nagyok, de hogy mintha csak a kristálytiszta kék eget kémlelnénk. Egyszerűen gyönyörű. Egy kiváló kialakítás, a fülbevaló esetében 50.942, és persze a gyűrű esetében is igazán kiváló áron, egy 59.066 forintos áron most az öné lehet. Csak is és kizárólag egy telefonhívás, hogy egy opál ékszerrel gazdagodjon, és hát tessék megnézni, mennyire nagyon szépen csillog, milyen jól ragyog, és az árnyalatokat tessék megfigyelni még, hogy ahogy a fény esik rá, ugye a kéknek a különféle árnyalatait meg lehet figyelni, tehát mintha nem is ugyanaz a fülbevaló lenne, de hát nyilvánvalóan ugyanaz. És a gyűrű esetében is tökéletesen lehet látni ezeket a változásokat, ezeket a fényjátékokat, ezeket az árnyalatváltozásokat.
És hát az opállal kapcsolatban emlékeztetném önöket arra, hogy például nem kell emlékeztetni. Legalábbis a hiedelmek szerint, mert állítólag az ókori görögök szerint szintén, úgy látszik ez ma az ő napjuk, az emlékezetet is egy pozitív irányba befolyásolja. Hát azt javaslom, hogy érdemes egy próbát tenni. Igazuk volt az ókori görögöknek ebben, a hiedelemben. Természetesen ez az ékszer továbbra is elérhető, az 50.942-es ár továbbra is érvényes a fülbevalóra. Tessék megjegyezni ezeket az ékszereket, nyugodtan érdeklődjenek a kollégáinknál, a segítségükre lesznek. Az óra ajánlata pedig a kis házi utálatosságaink, szúnyog és légy. Ugye ők ketten általában váltóműszakban gyakori vendégek szoktak lenni, úgyhogy hát most kezdődik a szezon, ugye mindenki utálja őket, hogy a váltó műszakban szokták idegesíteni a tevékenységeinket, legyen az mondjuk akár a főzés, a pihenés, a parti, a kerti parti, és nem szeretjük a szúnyogírtószereket, ezt nagyon jól tudjuk, úgyhogy ehhez kínálunk egy igazán innovatív technikai megoldást, egy kiváló izzót, ami az elektromosság segítségével megszabadít minket a kellemetlen rovaroktól, úgyhogy ez 2 az 1-ben termék lesz, majd az óra későbbi részében. Tessék addig is viszont az ékszereinket is megcsodálni, mert ez aztán tényleg a csodálatra méltó kategória, egy gyönyörű fülbevaló gyűrű párosítás ebben az esetben is, és hát természetesen maradunk az opálnál, amelyről már rengeteget beszéltünk, de talán még nem eleget, mert hogy rengeteg pozitívumot szoktak felhozni, mondjuk az ókori görögök, ha már róluk beszéltünk, ők például azt vallották, hogy hasznos a szemnek. Na most tessék megnézni a képernyőt, önök szerint ez egy nagyon szép, hasznos, szemet javító látvány? Hát mindenképpen szemedgyönyörködtető, én azt gondolom. Az ember ilyenkor egy kicsit jobban fókuszál, hogy Atya úristen, hát az ott micsoda? Vessünk egy pillantást mondjuk elsőként a gyűrűkre, ahol középen az opál gyönyörűen kiemelkedik, tökéletesen látható. És nézzük, hogy mi ez a gyűrű ár, mi ez az ár, amiért ezt most, drága hölgyeim, biztosítani tudjuk. Tudják, hogy hétvége van. Mi is tudjuk, hogy hétvége van. Mennyiért tudjuk ezt odaadni, kérem szépen? 43.156 forintért. Egy nagyon gyönyörű opál ékszer, nagyon boldog tulajdonosai lehetnek, drága hölgyeim. Egy kiváló gyűrű, a fülbevaló se sokkal több, még nincs is egy 1000 forint különbség köztek is hiány. De tessék kérem szépen megjegyezni, hogy ez cirka 88.000 forintért elérhető, ez a szett, ez a kollekció, ez a gyönyörű opál, amelyhez az ókori görögök ugye rengeteg, nagyon pozitív tulajdonságot vontak, és hát nem kell ókori görögnek lenni ahhoz, hogy lássuk a pozitív tulajdonságokat. Szerintem gyönyörű szép fülbevalókról és gyönyörű szép gyűrűről beszélünk. Egy igazán kiváló, több mint 1,5 karátos darab, ugye a gyűrű esetében. És ez az otthon a kényelméből, nem körbejárván az üzleteket, és nem mellesleg nem eldobva a kalapunkat, vagy bármi, ami a kezünkbe jut az árak láttán, hanem tényleg egy nagyon kedvező áron, nagyon kedvező akció keretén belül bizony-bizony elérhető. 061 225 41 00, tessék megegyezni ezt a telefonszámot, és természetesen kollégáink állnak a rendelkezésükre, bármi kérdésük van az ékszerrel kapcsolatban, tegyék fel bátran, nagyon szívesen segítenek, és természetesen és a lehető leghamarabb hozzájussanak ez az igazán bájos opál ékszerekhez. 43.156 tehát, ez a gyönyörű opálgyűrű, a fülbevaló pedig 44.138. Külön-külön is megvásárolhatóak ugyan, de mindenképpen azt javaslom, hogy ahogy önök is látják, nézzék meg még egy-kétszer, kollekcióban így, Jennifer kezén is, aki segít nekünk abban, hogy
ezt minél több oldalról, minél több szögből megcsodálhassuk. Az önök lehetősége tehát adott, mi már csak a telefonhívást várjuk. Itt a szépségakcióban, amely még mindig a 061 225 41 00 tárcsázásával elérhető. Gyönyörű szép, csupa pozitív tulajdonsággal rendelkező, és a hiedelmek is csupa pozitív tulajdonságot az opálhoz kötő kristályt láthatunk. Tehát lényegében az opál az mondjuk úgy, hogy mindenféle fajta pozitív hiedelem megtestesítője, és ebben az ékszerben még kifejezetten gyönyörű is. Hát tessék szépen megnézni, milyen szépen játszik rajta a fény. Tessék követni az árnyalatokat. Én azt gondolom, hogy ezért mindenképpen megéri ezt az ékszert is megjegyezni, és jegyezzék meg azt a technológiai innovációt, amellyel majd ebben az órában jelentkezünk, mert hogy mindenféle szúnyog és légy reszkessen annak az otthonában, aki ezt majd beszerzi tőlünk, hiszen egy olyan izzóról beszélünk, amely mindenféle fajta tevékenységünket elrontó és idegesítő rovarok természetesen ezután retteghetnek. Viszont visszatérünk most még az ékszerekhez, mielőtt ezzel a találmánnyal, ezzel az igazán jó kis eszközzel foglalkoznánk. Az ékszerekhez térünk vissza természetesen itt a Szépségakció műsorában, amely még mindig egy gyönyörű szép opál ékszert jelent. Nem is egyet, hanem kapásból kettőt, most a gyűrűt tehát a gyűrűt lecseréltük nyakláncra, és a fülbevalót hagytuk meg. Tehát tessék szépen megnézni az örök hűség szimbólumát, a hattyúkat, a gyönyörű szép kialakítású opál ékszerünket, amely természetesen most is itt a Szépségakció műsorában elérhető. És ahogy látjuk is, tényleg a hűség megtestesítő, hát milyen szépek azok a kis hattyúk ott azon a nyakláncon. Na nézzük, hogy mennyiért tudjuk a fülbevalót. 37.858, drága hölgyeim, ez egy nagyon jó ár, egy nagyon szuper kínálat. És hogy miért is a hattyú az örök szimbóluma a hűségnek? Nem tudom, tudták-e? Hát, hogy a hattyúknál ez úgy működik, hogy egyetlen egy párt választanak. Tehát általában, mint azért az embereknél is alapvetően szokás lenne, de szerintem ez a hattyúknál inkább jellemző. Az állatvilágban ez nagyon ritka. Tehát a hattyúk örökre, egyetlen egy életre, egyetlen egy párt választanak maguknak, ezért is ennek a szimbóluma. Tehát, hogyha a hattyút választja, akkor biztosan egy olyan kifejező ékszerhez juthat, amely a hűség majdnem több mint 100%-os megtestesítője. Ha az egyik hattyú sajnos elhullik, elesik, akkor hát magányos lesz a másik. Itt náluk így megy. Állatvilágban ez tényleg nagyon ritka dolog. A hűség megtestesítője, ez az egyébként is gyönyörű kialakítású nyaklánc. Tessék megnézni. Elég rájuk nézni. Szerintem az egyik legkifejezőbb ékszerünk itt a Szépségakcióban. És akkor ezek után ritkán szoktam mondani ezt, hogy a kövek azok az elsők, illetve hogy az a második, mert én azt mondom, hogy itt inkább a formára tessék figyelni. Tehát a kő szokott általában először szembe ötleni, hogy hú, milyen nagyon szép, milyen nagyon gyönyörű, ebben az esetben viszont inkább a kialakítás, az a kifejezés, amit ez a két hattyú képvisel, egy picikét hangsúlyosabb, és akkor persze ne feledkezzünk meg a gyönyörű díszítésről, a topázról, az opálról, és persze az aranyal bevont ezüstről is, illetve ezekről se, ami egyébként megtalálható a fülbevalóban is. Egy gyönyörű aranyal bevont ezüst fülbevalóban, amely szintén opál díszítést kapott, szép opálköveket, itt is látható, milyen gyönyörű, milyen szép játékot játszanak, milyen gyönyörű szép kék, és
És talán most a bal oldal egy kicsit olyan türkizesebb is. A lényeg az, hogy honnan nézzük, és honnan figyeljük. Természetesen ez most a szépségakcióban elérhető. 37.858-ért ez a gyönyörű fülbevaló, illetve a képen látható nyaklánc elérhető. Nagyon gyönyörűek ezek a hattyúk, arról meg persze ne is beszéljünk már, mert rengeteget említettem, hogy az opálhoz rengeteg pozitív tulajdonságot, pozitív hiedelmet kötnek. A hűség is egy ilyen. 061 225 41 00, ez a telefonszámunk, kedves nézők. Érdemes foglalkoznunk természetesen az ékszerek mellett a nyári szezon közelettével, ezekkel a fránya rovarokkal, illetve leginkább az ellenük szóló megoldásról beszélünk majd, mert hogy van egy gyönyörű megoldás erre, ami egy nagyon jó technikai vívmány, megkönnyíti az életünket, a rovarírtó izzó. Biztos vagyok benne, hogy főképpen kültérre lesz ez majd egy kifejezetten hasznos, de egyébként beltéren is abszolút jól használható dolog. A hálószobában is rengetegszer szoktak minket idegesíteni ezek a nagyon, mondjuk úgy rosszalkodó rovarok, főleg ugye a szúnyogok, nem szeretjük őket. Szeretjük viszont a gyönyörű ékszereket, és Jennifer is nagyon szereti ezt a gyönyörű ékszert. Természetesen kiemelt pillanatok érkeznek, mert hogy hát kiemelt az aranyajánlat is. Drága hölgyeim és drága uraim, tessék szépen megnézni egy kicsit közelebbről ezeket az ékszereket. Ez itt most nem ezüst, hanem arany. Nem ötvözet, nem ezüst, nem utánzat, nem replika. Úgy, ahogy van, arany. Önmagában, gyönyörűen, rubinnal, amely ebben az esetben tájrubin, és egy gyönyörű, hát azt gondolom, de mi még kifejezőbb, ez egy fehér gyémánt. Mi lesz ennek a vége? Mi lesz ebből? Hétvége van. Milyen ajánlatot tudunk biztosítani egy gyémánt ékszerre? Egy ajánlat, ami most csak 176.856-ért gyémánt, csokolom. Gyémánt, nem hiszem el, arany, rubin, gyémánt, 176.000 forintért, nagyon kedvező áron. A fülbevaló is nagyon-nagyon kedvező, higgyék el, ott is, szintén aranyról beszélünk, ott is tájrubin, és majdnem mondtam, hogy 300.000 alatti lesz, és igen, bőségesen 203.901 gyönyörű arany fülbevaló rubinnal, 13 karátnyi táj rubinnal, és persze egy 9 karátos aranygyűrű, több mint 8 karátnyi táj rubinnal. Nagyon kiváló ajánlat. A legmagasabb, az egyik legjobb minőség. Ez úgy, ahogy van, teljesen arany. Ez nem utánzat. Teljes mértékben elhiszem, hogy azt mondják, hogy hát oké, de hát mégis. Hát hogy ennyi? Tudják, mi közvetlenül a partnerünktől szerezzük be ezeket az ékszereket. Nincs közvetítés, nincs bérleti díj, nincs benne trükk. Ez azért annyi, mert mi megtaláltuk azt a módot, hogy a lehető legkedvezőbb áron hozzájussanak a legjobb ékszerekhez. Ez a mai nap egyik legjobb ajánlata. Arany, rubin, és még egyszer mondom, hogy gyémánt. Gyémánt ékszere lehet. 176.856 forintért. És ez még csak a gyűrű. Mert ott van az aranyfülbevaló, szintén rubinnal. 9 karátos. Még egyszer mondom, 9 karátos aranyfülbevaló, 13 karátnyi tájrubinnal. Egy olyan ajánlat, amit ha nem használ ki, akkor lehet, hogy késő lesz.
Higgyék el nekem, hogy akár gyűjtői darabként egy tökéletes választás, akik az eredeti és hamisítatlan aranyra esküsznek, azok ezt megkapják. Ez teljes mértékben arany. És mellette a rubin, és a gyűrű esetében a fehér gyémánt. 176.856, drága hölgyeim, egy egyedülálló és különleges akció így a hétvégén, a Szépségakció műsorában, amelyben a kapocsnál is gyönyörűen látszik, hogy milyen jó kialakítás. Itt sem sporoltunk azzal, hogy ne legyen kellemes a viselet, tehát nem mondtuk azt, hogy ha arany, akkor a kapocsra nem figyelünk, nem. Itt is figyeltünk a kialakításra. Nem csak, hogy elegáns, nem csak, hogy gyönyörű arany és rubin lehet az ön fülén, hanem még nagyon kényelmes is ennek a viselete. A gyűrű esetében pedig az említett két gyönyörű darab mellé, a két alkotóelem mellé még felkúszik a fehér gyémánt is. Gyémánt gyűrű, kérem szépen! Gyémánt gyűrűt 176 000-es áron nem fog találni másút. Szinte biztos vagyok benne. Nagyon kedvező ára van. És nincs több aranyékszerünk. Ez az egyetlen egy. Illetve hát kettő. Vegyük úgy, hogy van kettő. Mert hát tényleg pár fülbevaló és egy gyűrű. Ez a kettő van csak a mai napon. Nincs több. Gyémánt, még egyszer mondom, hogy gyémánt. Az egyik legcsodálatosabb ékszer. Égkő. Gyönyörű gyűrű formájában. És tessék az arany fülbevalót is megnézni, azt se hanyagoljuk el. És nézzük meg ezeket még egyszer. Itt, nálunk is. Mondanék én még róla nagyon sok mindent, hogy miért érdemes aranyat, miért érdemes rubint, vagy éppen fehér gyémántot vásárolni, vagy ezeknek az éppen ilyen szép kialakítású egyvelegét, de hát előbb-utóbb elfogy az időnk. Ezek után nincs sok időnk. Egy gyors fotóra még van időnk, mert mennünk kell tovább, úgyhogy jegyezzék meg ezt a csodás ékszert, és természetesen folytatjuk az óra ajánlatával. Nem győzöm emlékeztetni önöket, hogy egy nagyon jó és szerintem egy zseniális technikai innováció lesz majd az óra ajánlata, ami hát az idegesítő szúnyogok és legyek elleni megoldást jelenti majd, mind kültéren, mind pedig beltéren. Mert hogy ez az izzó, hát megöli a rovarokat is, használja picit az elektromosság gyönyörű erejét arra, hogy ezektől megszabaduljunk. Erről beszélünk majd a következő, illetve ennek az órának a végén. Amiről most beszélünk, az viszont az egyik legcsodásabb ékszer, az egyik legcsodásabb drágakő. Ezüst lesz nálunk most, ami hát elsőre úgy néz ki, mintha arany lenne, de arannyal. Bevont ezüstről beszélünk, kérem szépen, és ez egy gyönyörű madagaszkári rubin, kérem szépen. A rendszeres nézőink már tudhatják, hogy ezzel a héten viszont már találkozhattunk ezzel a gyönyörű kővel, és akkor is mondtuk, hogy bizony, egy nagyon ritka kőről beszélünk, és a madagaszkári rubin volt az a kő, amelyik az egyrészt legjobb befektetés volt, másrészt viszont az egyik legritkább darabnak számít, és hát nagyon hamar, nagyjából 20 év múlva el is fog fogyni. Tehát nem csak, hogy egy gyűjtői darab lehet, hanem egy igen értékes darab is, idővel akár egy sokkal értékesebb darab is lehet belőle. Picivel több mint egy karátnyi madagaszkári rubin található rajta, amit mindenféleképpen érdemes szemügyre vételezni, és ahogy már említettem, tessék figyelni majd az árát, amelyet hamarosan megmutatunk, mert hogy nagyon jó, kiváló befektetés lehet belőle úgy, hogy tudják, hogy ebből nincsen már sok a földön, ez egy speciális, gyönyörű rubin, aminek az ára a mai napon, itt a Szépségakcióban 14.960, producer úr, viccelsz velem? Tessék lecsekkolni, kérem szépen, nem maradt le ott egy nulla? Nem 5-öst akartunk odaírni, nem 54 000? Nem, azt mondják nem.
Azt mondják, hogy ez ma így van. Szombat van, örüljünk neki, hogy nagyon szép napon egy nagyon szép ékszert és egy nagyon-nagyon jó árat tudtunk biztosítani. 14.966, senki nem írta el, kérem szépen, az ott annyi. És ahogy mondtam, ha esetleg lemaradtak volna a héten erről a műsorról, akkor gyorsan, egy gyors talpaló. A rubin, a madagaszkári rubin egy különlegesen ritka ékszer. 20 éven belül el fog fogyni, és az ára folyamatosan emelkedik a tendenciák szerint, tehát akár egy nagyon jó kis befektetés is lehet belőle, egy nagyon kiváló gyűjtői darabot is a magáénak tudhat, egy jó ajándékot is el tudok képzelni ebben a formában, tehát én azt gondolom, hogy bármelyiket is választja, egy nagyon jó választás lehet. 14.966 forint. Természetesen itt a szépségakció műsorán kereteinek belül ezt most azt gondolom, hogy a legkiválóbb áron tudják a kollégák biztosítani, és ők segíteni fognak abban, hogy önhöz ez minél hamarabb eljusson. Nézzük meg videó formájában is, milyen gyönyörű, kiváló ékszerről beszélünk. És nem győzöm hangsúlyozni a rubinnak, a madagaszkári rubinnak kifejezetten a ritkaság számba menő előfordulását, mert hogy tényleg egy olyan ékszerről beszélünk, amelyet hát előbb-utóbb el kell hagynunk ilyen-olyan okokból, hiszen nem lesz belőle sok a földön. Akinek viszont lesz, annak lehet, hogy az a 14.966-os ár mondjuk 10 év múlva vagy nullával többet ér. Nem tudhatjuk, hogy mennyit pontosan, de egy kiváló befektetési alap, illetve egy kiváló gyűjtemény is lehet belőle, kiváló ajándék, tényleg sok minden eshetőségre alkalmazható, sok minden esetben egy gyönyörű vétel, és nem mellesleg egy igazán pénztárca kímélő vétel is egyben, ami aztán lehet, hogy később fial egy picikét. Vagy lehet, hogy nem is picikét. Hollywoodi sztárok egyik nagy kedvence is ez az égkő, nem véletlenül. Tessék megnézni ebben a formában, és milyen gyönyörű játékot játszik. A rubin tehát, amelyet most egy aranyal bevont ezüst karkötő formájában tudhatnak magukénak 14.966 forintért érhető el. Tessék megjegyezni a telefonszámot. 061 225 41 00. És hát figyeltünk arra is, hogy a méretet kényelmesen lehessen állítani, ezt is láthatjuk. Láthatjuk a rubint is egy picit közelebbről. Hihetetlen gyönyörű. Nincs más ékszernek ilyen jellegzetes csillogása, ilyen jellegzetes színe, mint amilyen a rubinnak van. Szerintem ezt mindenféleképpen érdemes most, ezen akció keretén belül 14.966 forintért mindenféleképpen megéri elvinni. Az utolsó lehetőségek, az utolsó pillanatok, hiszen hamarosan folytatnunk kell a műsort, rengeteg mindent kell még bemutatnunk. 14.966, ezt az árat, ezt az ékszert jegyezzék meg, mert hogy most megyünk tovább. Ebben az esetben pedig, hát azt gondolom, hogy beszélgethetünk arról, ami a legjobban idegesít bennünket. Emlékszünk arra, amikor mondjuk tavaly nyáron szétcsipkedtek minket a szúnyogok? Vakaroztunk, mindenkinek kötelező lett volna, ugye? Vagy amikor odajön a szemtelen piaci légy, és nem hagy minket békén. Az Istenért sem akar elmenni onnan. Hát ilyen megoldásokkal szoktunk élni, hogy felteszünk mindenféle fajta szúnyoghálót, amelyek elrondítják akár a lakás kinézetét. Nem szoktak ezek olyan szolidak lenni általában sajnos. Vagy élünk mindenféle rovarírtós megoldásokkal, szétfújkáljuk az ilyen-olyan hajtógázas dolgokat, amelyek aztán, hát azt nem mondanám, hogy kellemes illatot árasztanának. Nekünk viszont van egy nagyon jó technikai, innovációs megoldásunk, egy olyan izzó, amely az elektromosság hatásával hát megöli ezeket a vérszívókat. Hát nem szeretjük, amikor ennyire szétcsipkednek minket ezek a rovarok. Láthatjuk ugye a képernyőn is, hogy hát ez bizony előfordulhat, hogy olyan környezetbe kerülünk, mondjuk egy nádas környékén, ami hát tele van szúnyogokkal.
Aztán, hát ami nagyon fontos még, a betegségek a szúnyogok kapcsán, hiszen rengeteg betegséget terjesztenek. Sok akár súlyos is lehet, ugye emlékszünk itt a Zika vírusra is például, amely egy olyan vírusos fertőzés, amely lázat, kiütést, ízületi fájdalmat és vörös szemeket okoz. Egyébként legtöbbször vírusokat terjesztenek ezek a szúnyogok, ugye a maláriától kezdve a sárgalázon át, és legtöbbször lázat, izomfájdalmat, hányigert okoznak, tehát tényleg nem túlságosan pozitív a szúnyogok megítélése. A szúnyogcsípés megelőzése nagyon is kulcsfontosságú, hogy a betegségek terjedését megakadályozzuk. Természetesen, ahogy azt már említettem, rengetegféle hajtógázas, mindenféle megoldással, akár magunkat is befújva élhetünk. Némelyik talán hellyel közzel még hatásos is, de hát arról nem beszélünk, hogy közben saját magunk is, hát nem éppen természetes anyagokat fújjunk a testünkre, illetve hát aztán majd szívunk be a tüdőnkbe, hanem arról is, hogy hát tulajdonképpen 2 kilométerről kiszagolható, hogy nem éppen legkellemesebb virág illatban tündöklünk. Ennek viszont egy nagyon jó ellentételezése ez az eszköz, ez a nagyon jó kis elektromos szúnyogírtó, nevezhetjük így is, ami egyébként izzó is egyben, kiemelkedően hatékony ugyanis a rovarok és kártevők ellen. Nincs benne semmiféle vegyszer, spray vagy bármi más, ez nem fújkál ott a foglalat környékén, tehát ettől nem kell félni, hogy bármiféle vegyszer bekerül az elektromos rendszerbe. Nagyon szép erőteljes LED-fényt biztosít, illetve mindemellett, ami nagyon fontos, hogy hosszú élettartama van, akár több ezer órán keresztül is használható. Mindemellett pedig könnyen felszerelhető, mint ahogy a képernyőn keresztül is láthatják, teljes mértékben úgy működik, mint egy hagyományos izzó, semmi különleges nincs a beszerelésében. Nagyon-nagyon alkalmas lehet mind beltérre, mind kültérre. Nyilván kültéren az egyik legtöbb rovarforrást tekinthetjük meg, ugye azért, hogyha emlékszünk a teraszos bulikra, rendezvényekre, összejövetelekre, akkor láthatjuk, hogy hát ott egy picit nehézkesebb a rovarok távoltartása. Ezzel viszont egy picit eredményesebb lehet, és a beltéren is tökéletesen nagyon jó távoltartást biztosít, hiszen fényre mennek a rovarok. Természetesen a műszaki adatokat illetően egy normál elektromos hálózat követelményeit láthatjuk, tehát semmiféle pluszt nem követel, lényegében használhatjuk bármelyik itthoni háztartásban, illetve mondhatjuk, hogy európai háztartásban. Ez tipikus foglalat, tipikus teljesítményekkel, mondjuk a 10 wattos teljesítmény az, ami nem igazán nagy, igazán kedvező, csak kicsavarja és becsavarja a helyére ezt az új izzót. A 950 lumen fény azt gondolom, hogy az egyik legjobb, ráadásul hatékonyságát szintén jelzi a képernyőn látható adat is. A-osztályos energetikai besorolása van, tehát nagyon kedvező a fogyasztása, a foglalat típusa pedig, hogy esetleg nem ismernék, ez az E27-es, ez a tipikus hagyományos foglalat, tehát teljesen a hagyományos foglalat helyére beilleszthető. Nézzük meg egy picit közelebbről is ezt, mert azt gondolom, hogy eddig láthattuk már, de most az igazán nagyon jól látható, hogy miről is beszélünk. Szép nagy darab, tehát hogy van hely bőségesen a rovarok számára, mert hogy jó nagy fényt ad, ugye? És természetesen amellett, hogy a rovarok írtását jó tempóban és tökéletesen végzi, a fényt is biztosítja. Ugye legtöbbször észrevettük mi is, hogy a fényre mennek a rovarok, tehát lényegében oda is csalogatja őket. Ezt tudjuk nagyon jól, kifejezetten általában ott szoktak körözni a lámpa körül. Láttunk már mindannyian megbolondult rovarokat, akik nagyon-nagyon szeretik a fényt. Úgyhogy egy nagyon jó kis csapda is az ő számukra. Nézzük meg, hogy ezért a nagyon jó kis technikai innovációért milyen árat tudunk biztosítani. Kérem szépen, ez az óraajánlata keretén belül nem hiszem el. Szerkesztő úr, lemaradt egy egyes? Tényleg 10 000 forint alatt? Azt mondják, hogy nem. Köszönöm. Csak most promóciós ajánlat keretén belül 7429 forintért, drága nézőink, ez az önöké lehet. Ezt be lehet szerelni, ugye több darabot is lehet belőle vásárolni, tehát hogyha úgy van, akkor nyugodtan akár mindegyik szobába szerelhetnek fel, vagy éppen a teraszra is, kültéri helyszínekre. Ha el akarják zavarni az összes idegesítő rovart, akkor ez tökéletes. Ugye mi a szúnyogokat, legyeket említettük a legidegesítőbbeknek, hiszen hát tényleg gondoljuk bele, hogy váltó műszakban dolgoznak nyaranta, a mi
ideg állapotunk karbantartásán, na hát nem feltétlenül szeretnénk mi ezt a karbantartást látni. Szerintem nincs olyan ember, aki azt mondaná, hogy ő szívesen foglalkozik a legyekkel és közösködik velük, a szúnyogokkal meg aztán végképp nem. 7429 forintért, tehát megszabadulunk azoktól, az igazán idegesítő rovaroktól. Tegye fel nyugodtan az összes szobára, ezt említettük már, használhatja. Én azt gondolom, hogyha már ez egy nagyon különleges ajánlat, akkor ezt mondjuk még fejeljük meg pluszba. Mert hogy amennyiben most 2 vásárol, a harmadikat úgy, ahogy van, grátisban, ajándékba, csak úgy, 0 forintért fogalmazhatunk így is, teljesen mindegy. 2 vásárlás esetén a harmadik ajándék, kérem szépen. 2 vásárlás esetén a harmadikat ajándékba adjuk. Egy igazán kiváló ajánlat. Egy igazán nagyon jó ajánlat. 2 darab, ha megvan a kézben, a harmadik ingyen jön. Hát gondoljanak bele, hogy a lakás mennyi helyében, vagy éppen a ház mennyi helyében, helyiségében használható, hány izzóval rendelkeznek, ugye? Gondolják végig, hogy hol vannak azok a fontosabb helyek, ahol nyaranta ezek a rovarak bosszúskodni szoktak, ahol bosszúságot okoznak nekünk. Gondoljanak bele, hogy amikor lefeküdnek aludni, mondjuk, hogy lekapcsolják a lámpát, és jön a kis szúnyog, és alszol már? És persze, hogy aludnék, hát hogy ne aludnék, de te nem engedsz, te fránya szúnyog. Te idegesítő légy, menjél már innen. Még veszekszünk is vele, tényleg olyan idegállapotban hoz, legalábbis én így vagyok vele, én rendszeresen összeveszek az összes ilyen idegesítő rovarral. 7429. Ez az az ár. A vonalak egy kicsit túlterheltek, de ne aggódjanak, mert azon vagyunk, kollégáink azon vannak, illetve az automata rendszer is azon van, hogy önöknek jusson egy ilyen kiváló rovarírtó izzó. 061 225 41 00, szabaduljanak meg a legyektől. Borzasztó idegesítőek. Na hát gondoljanak bele, tényleg leülne az ember egy csodás nyári estén, iszogatná a kis üdítőjét, vagy a kis fröccsét, vagy bármi mást, amit éppen nagyon szeret, teljesen mindegy, kiülne egy kicsit inni, enni, mulatni, vagy csak lazítani, és jön a szúnyog. És jön a szúnyog. Most jöhet. Rá is fog menni erre a fényre, ismerjük a rovarokat, tudjuk, hogy a fényre jönnek. Szépen oda csalogatja őket, és bzz, volt nincs. Ilyen egyszerű használata, mint ahogy láthatják, gyönyörűen oda csalogatja magához. Nem kell telibe fújni a konyhát mindenféle vegyszerrel, ráadásul ugye ott látjuk is, hogy hát ott vannak az ételek, azoknak meg aztán különösen nem jó, ha mondjuk rovarírtós almát ennénk, az nem hiszem, hogy az egészséget teljesen jól ápolja. Tehát a rovarírtós alma nem tartja távol a doktort. 7429. Ez természetesen elérhető a 061 225 41 00-án. És nagyon fontos, hogy 2 vásárlása esetén egyet ajándékba adunk. Nézzük meg erről egy videót is, ahol egy kicsit részletesebben bemutatják ezt a terméket. Nézzük meg! Végre élvezhetem a kertemet anélkül, hogy a legyek és szúnyogok problémát jelentenének. Hihetetlen! A Light Zapper beszerelése olyan egyszerű, mint egy izzó cseréje. Csak néhány másodperc alatt végleg megszabadulhat a legyektől és szúnyogoktól. Most már teljesen elfelejthetem a szúnyogokat, és nyugodtan élvezhetem a könyvemet. Védje meg a babáját! A Light Zapper megvédi őt a szúnyogoktól, hogy békésen pihenhessen. Biztos lehet benne, hogy biztonságban van. Nyári éjszakákon, ha szúnyogok keringenek a közelben, kihívás lehet az alvás. Mostantól csak be kell kapcsolnia a Light Zappert. Olyan energiatakarékos, hogy egész éjjel bekapcsolva hagyhatja, és végre relaxálhat. Az erős LED fénye egyenértékű egy 70 wattos izzóval és mindössze 9 watt fogyasztással hosszantartó világítást nyújt. Olyan nagy hatótávval rendelkezik, hogy csak egy Light Zapper képes levédeni az egész kertet. Hosszú távon sokkal olcsóbb, mint rovarírtószereket, riasztókat vagy karkötőket használni.
Ráadásul a Light Zapper beszerelése annyira egyszerű, mint egy átlagos izzócsere. Csak csavarja be és kész is. A szúnyogok komoly betegségeket terjeszthetnek, mint például a dengiláz, malária vagy a Zika vírus. Az ezek elleni nem megfelelő védekezés veszélyes lehet. A Light Zapper biztonságot nyújt az egész családjának, az egész házban. Amikor rovarírtóval öli meg a rovarokat, azok halottan a földre hullanak, és könnyen rájuk léphet. Ez undorító, és utána össze kell szednie őket. Még több munka. Ezzel szemben a Light Zapper összeszedi őket ön helyett. Ez higiénikusabb és egyszerűbb. Hát azt gondolom, hogy láthattuk egy videó formájában is tökéletesen, hogy mennyire sokoldalúan és mennyire sok helyen lehet használni ezt a rovarírtó ledizzót. Tehát mindenféleképpen kiemelném még egyszer az ajánlatunkat, hogyha 2 vásárolnak, akkor 1 ajándék. Én azt gondolom, hogy nem éri meg az idegeskedést, nem éri meg a bosszúságot, sokkal egyszerűbb, hogyha most egy ilyen gyönyörű, nagyon jó és abszolút effektív ajánlattal élnek. És gondoljanak bele, hogy ez nagyon sokáig tart. Az élettartama tényleg, na láthatták a bemutató folyamán, hogy nem 2 óra múlva fog kiégni. A fújkálást meg felejtsük el, tényleg, mert mi is beszívjuk, az ételre is bekerül, az italba is bekerül, aztán ne adj Isten, mi isszuk meg ezt a kevésbé csodálatos, hát mondjuk úgy egyáltalán nem egészséges kombót. Úgyhogy természetesen az ajánlat, az most is ér. 2ért most 1 pluszba adunk ajándékba. 3 kap 2 áráért. 7429 forintért, és nézzük meg egy újabb bejátszást erről a kiváló termékről. Unja már a bosszantó szúnyogcsípéseket. Folyamatosan vakarózik, hogy enyhítse a viszketést. Ha legyek jutnak be a házába, nem tud egyszerűen megszabadulni tőlük. Most véget vethet a bosszantó legyeknek és szúnyogcsípéseknek. A Light Zapper egy légy- és szúnyogfogó, amely egyben LED lámpa is. Együtt elképesztően hatékonyan küzdenek a legyek és szúnyogok ellen. A fény először bevonza, majd a légyfogó elintézi őket. Felejtse el a rettegést a szúnyogtól, amely a karján ül és csípni készül. Ahelyett, hogy önt zavarnák, Light Zapper erőteljes fénye magához vonzza a szúnyogokat és legyeket. És ami a legjobb, hogy bármikor használható. Bármelyik izzó helyére használhatja, teljes egyszerűséggel. A konyhák a legyek és szúnyogok kedvenc helyei. Senki sem akar rovarokat látni ott. A probléma, hogyha rovarírtószereket használ, mérgező vegyszerekkel tölti meg a konyháját és ételeit. A Light Zapper segítségével búcsút mondtam a legyeknek, szúnyogoknak és minden mérgező terméknek, amit korábban használtam, hogy megszabaduljak tőlük. A Light Zapper dupla előnyt kínál, egy rovarmentes konyhát és egy teljesen biztonságos és környezetbarát terméket használatra. Ennél többet nem is kérhetne. A termék csak fényt használ, tehát teljesen biztonságos és ártalmatlan. Régen a nyitva hagyott ajtó vagy ablak meghívás volt a szúnyogoknak, hogy elárasszák otthonát. De most, a Light Zapper segítségével a szúnyogok kint maradnak. Nagyon egyszerű és legfontosabb, hogy teljesen hatékony. Természetesen, ahogy azt már említettük, az ajánlat a továbbiakban is él, tehát 2 vásárlása esetén 3 kaphat, hiszen a 3. már ajándék. Szabaduljon meg ezektől a rettentően idegesítő rovaroktól. Borzasztóan idegesítőek, én azt gondolom, különösképpen nem is kell ezeket magyaráznom. 061 225 41 00. Éljenek az ajánlattal, éljenek a lehetőséggel, és természetesen, ahogy azt említettem, most is a lehető legjobb ára jutnak hozzá.
7429 egy olyan termékért, ami a hétköznapokat, sőt a hétvégéket, tehát gondoljanak bele, mondjuk egész héten csak azt várják, hogy szombaton a baráti társasággal összeücsörögnek, beszélgetnek, kicsit nosztalgiáznak, és aztán jön a szúnyogtámadás. Megjelenik egy sereg szúnyog, aki össze-vissza csipked mindenkit. Elkezdünk befújkálni, bekenegetni mindent, és akkor onnantól kezdve elkezdünk egyfajta néptáncos csapkodással egymást meg magunkat csapkodni adott esetben. Lehet, hogy Mókának jó, hogy rajtad volt egy szúnyog, és mondjuk adunk egy fülest a másiknak, de nem, hát azért nem így van ez, kérem szépen. Mennyivel egyszerűbb a fújkálás, kenegetés, a mindenféle vegyszerszak helyett egy olyan izzó használatával élni, amely elvégzi önök helyett a piszkos munkát. Szó szerint, mert hogyha lecsapjuk a legyet, hát tudjuk, hogy milyen az, hadd ne részletesen. És amellett, hogy gyönyörű, nagyon jó, kiváló és hatalmas lehetőség arra, hogy a szúnyogoktól, legyektől megszabaduljunk, még világít is a sötétben, oda csalja magához az összesen idegesítő rovart, amit csak el tud képzelni. Biztos vagyok benne, hogy nem csak a szúnyogok és a legyek fognak rákapcsolni és rárepülni, hanem azért jó pár rovar, aki a fény felé halad, az bizony ebben az esetben ebben a rovar csapdába szalad, ami nem csak csapda, hanem az elektromosság segítségével egy rovar írtóként használható izzó. A kialakítása hasonló a hagyományos izzókhoz, tehát a foglalatba tökéletesen belepasszol az E27-es szabványnak megfelelően, amiatt nem kell aggódni, hogy ezt nem tudja kicserélni. Tökéletes, abszolút beleilleszthető darab, és a fogyasztása is egy nagyon kedvező 10 wattos teljesítmény. Tehát nem kell amiatt aggódnia, hogy óriási villanyszámlája lesz, egy igazán különleges darab, ami nagyon-nagyon hasznos lehet a rovarírtásban. Túlterheltek a vonalaink, drága nézők, közben jelzik a kollégák, hogy túlterheltek ugyan, de én azt gondolom, hogy jelen pillanatban még mindig azon vagyunk, hogy mindenkinek jusson. Amíg a képernyőn látják az ajánlatot, addig az óra ajánlata él. És azt gondolom, hogy így a szezon kezdetén érdemes még minél hamarabb beszerezni ezt, mert lehet, hogy most még talán nem ébredtek fel annyira a szúnyogok és a legyek. Van, aki azt mondja, hogy még nem tapasztalja. Van, aki azt mondja, hogy még nincsen sok. Aztán majd azon kapja magát, hogy nem győz legyeket csapkodni, meg szúnyogokat kergetni. Akar ön saját magának álmatlan éjszakákat? Hát persze, hogy nem. Persze, hogy nem. Sőt, sokan nem akarnak álmatlan éjszakákat, elképzelhető, hogy ez a termék el fog fogyni. Elképzelhető, hogy önnek már nem jut. Ne hagyja az utolsó pillanatra a készülődést. Május vége van, csókolom. Május vége van. Hamarosan itt a nyár, beköszönt. És akkor jön a szúnyogsereg. Mindenki szokta mondani, hogy de mikor jönnek már erre szúnyogot írtani, mikor fecskendezik erre ezeket a spréket, amit a képernyőn is látunk, otthonra is beszerezzük, szétfújkáljuk a lakást, aztán csak köhögünk egyfolytában. Nem, az nem jó. Az egészséget sem kímélni. Miért szipkáznánk be mindenféle vegyszert, amikor egyszerűen csak egy izzót odarakunk, rárepül a szúnyog, a légy, és ahogy a képernyőn is látják, szépen belesétálnak a csapdába is. Volt, nincs idegesítő rovar. Kezdjék meg időben a felkészülést, ne idegesítsék magukat ezekkel a rovarokkal, mert ez egy nagyon jó vétel. 2 adunk, tehát ha 2 vesznek, akkor egy harmadikat adunk ajándékba, tehát 1-et 7429-ért, 2-t 14858-ért, de ha 2 vásárol, a harmadik ajándék. Ha meg elfogytak a rovarok, kicsavarja. Elteszi a következő szezonra. Hosszú üzemideje, szinte biztos vagyok benne, hogy azt garantálja az ön számára, hogy ezt akár jövőre is tudja majd használni. Elég csak a nyári hónapokban. Van most szabad vonal, ebben a pillanatban a 061 225 41 00-án az óraajánlatát eléri
És ahogy mondtam, 2 vásárlása esetén 1-et ajándékba adunk. Hamarosan el kell köszönnünk, az utolsó pillanatok, az utolsó lehetőség a felkészülésre, a nyári idegesítő rovarok eltávolítására. Ne arról szóljon a baráti beszélgetés, hogy most csapkodjuk egymást, meg hogy téged is megcsípett, hány csípés van rajta. Ne azon versenyezzünk, hogy ki hány csípést kapott a szúnyogoktól, hogy kit mennyire idegesítenek ezek az apró kis, hát jószágoknak nem nevezném, inkább kis izéknek, hogy ilyen szépen exaktul fogalmazzak. És akkor még szofisztikált voltam. 14.858-ért 2 ilyen izzót kap, de 1-et ajándékba is adunk. Tehát így 3-nak lehet a tulajdonosa. Gondolkodjon el, hogy hova szerelné fel ezeket a lakásába, otthonába, házába, kertjébe. És felejtse el azt, hogy arról szólnak a találkozók, hogy szúnyogokat kergetünk. Hogy szúnyogháló bunkerbe bújjunk. Ami aztán előbb-utóbb úgyis felszakad valahol, és kezdődik az egész előről. Volt már önnek is szúnyogháló kis védelme, ugye? Az előbb-utóbb valahogy elszakad, valaki belebotlik. Betalál a szúnyog, onnantól kezdve olyan, mintha ott nem is lenne. És ismét túlterheltek közben a vonalak is, mert hogy sokan vannak így ezzel. Ez egy teljesen hétköznapi, mindenkivel megtörtént eset. Vesz szúnyoghálót, fölszakad, megsérül, bejut a szúnyog, idegesíti. Mindenki tudja, nagyon sokan tudják, hogy a fényre mennek ezek az idegesítő lények, és éppen ezért túlterheltek most a vonalak, éppen ezért szeretnének ezzel az akcióval nagyon sokan élni. Ön sem maradjon le, mert 2 vásárlás esetén a 3-at már ajándékba adjuk. A fogyasztása nem fog megterhelő lenni az ön számára, hiszen nem egy olyan eszközről beszélünk, ami a villanyszámlát megtolná. 10 wattos fogyasztást láthattak ugye a termék bemutatása során, tehát ha lemaradtak volna róla, akkor most elmondom még egyszer, hogy 10 watt per izzó lényegében jóval az átlagos izzók alatt az A energiaosztálynak megfelelően alakul a fogyasztása. Az utolsó lehetőségek, drága nézők, az utolsó, még egy utolsó nagy rohamot tessék indítani a 061-225-41-00-án, mert nincs sok időnk. Nincs sok időnk, sőt, lehet, hogy már túl sok darab sincs. Kérdezem közben a szerkesztő urat, hogy még mennyivel tudunk szolgálni, mennyi még elérhető. Még elérhető, azt mondják, még van egy pár. Amíg látható, addig van. Amíg látható az ajánlat, addig biztosan oda tudjuk adni. Ha 1-et vásárol, akkor 7429-ért. De ha 2-t vásárol, akkor 14.858-ért. És kap 1-et ajándékba. Miért csak 1-et venne? Miért venne 1-et, amikor ha 2-t vesz, 3-at kap? Akkor már olyan, mintha csak mondjuk 21 000-ért vásárolt volna 3-at. Az nem lesz 21, nem lesz 22. 14.858 forintért 2 és 1 ajándékba. Tehát 3 darab. Egy igazán innovatív megoldás. Mellőzheti a vegyszereket. Nem kell lefújkálni az egészséges ételeket. Vagy akármilyen ételt. Nem kell beszívni a tüdejébe a káros hajtógázokat, vegyszereket. Egy igazán egyszerű, de mégis nagyszerű megoldás. Tessék nézni, itt láthatják a képernyőn is, mennyivel kényelmesebb kicserélni a hagyományos izzót, és használni ezt az igazán kiváló megoldást, amely természetesen elérhető még mindig, de az utolsó másodpercekben vagyunk, az utolsó lehetőség, az utolsó alkalom, 2+1 ajándékba. 2 vásárlása esetén, tehát +1-et adunk mi. Hát szeretnénk, hogyha nem arról szólnának a baráti találkozók, a kis nosztalgiázások, hogy mennyire idegesítőek a legyek, a szúnyogok. Szóljon arról, hogy mi történt 20, 30, 40, 50 évvel ezelőtt. Szóljon arról, hogy milyen jó ízű az az étel. Szóljon arról, hogy milyen jó most itt kiülni, milyen jó idő van. És hagyja, hogy ez, az izzó, hadd végezze a rovarírtást ön helyett. Ez lesz ennek a kis eszköznek a feladata. Az utolsó lépéseket tegye meg. Most. Mert hogy nekünk sajnos el kell köszönnünk mára. Köszönöm szépen a megtisztelő figyelmüket.
Holnap várom Önöket ugyanekkor ugyanitt a viszontlátásra.